Na hát akkor legyen itt az első, csak mesélek. Ugye, amikor az ember az útja végéhez kezd közeledni, akarva akaratlanul számvetést tesz. És azt mondja, hogy hát bizony, ez nem sikerült. Ez bizony én nagyon elcsesztem az egészet. Önként, dalolva, föláldoztam magamat az egész életembe, valakiké. Hol ezé, hol azé, hol másé. És soha nem gondoltam azt, hogy cserébe semmit nem kapok. Tehát voltak álmaim, vágyaim, amik sehol nincsenek ma már, csak az emlékeimbe. Hát így jártam. Ha fiatal vagy, ne engedd, hogy kihasználjanak. Tegyél meg mindent magadé.